Szia, szeretettel üdvözöllek, Rácz Levente vagyok, a KMD egyik alapítója. Ezt a videót azért készítettem neked, hogy megmutassam, hogy mitől nagyon jó a Swiss Heli, és miért forradalmasítja a turizmus. A Swiss Heli 12 éve bejegyzett svájci részvénytársaság, tehát nem egy himi-humi BT, nem ma kezdték a szakmát, viszont felismerték azt, hogy sokkal jobban és dinamikusabban tudják kiszolgálni az utazókat akkor, hogyha nem utazási irodákon keresztül értékesítenek, hanem közvetlenül az utazónak adják oda azt a szolgáltatást, amit eddig az utazó csak áttételesen tudott megkapni. Ezért fogsz tudni te saját magad otthonról, a saját utazási irodádból foglalni a nap 24 órájában a hét minden napján diszkontáron hotelszobát. Statisztikai adat, hogy napjainkban 1000 utazóból több mint 25% az már így is interneten foglalja magának az utazásokat, és minél nyugatabbra megyünk, ez annál magasabb ez a szám. És ez természetesen annak köszönhető, hogy sokkal kedvezőbb feltételekkel tud bárki foglalni, így te is, az utazási oldalon, mint hogyha bemész mondjuk egy utazási irodába, hiszen ott el kell menni, parkolni kell, nyitvatartási időt figyelembe kell venni, tehát számos olyan körülmény van, ami nehezíti ezt a folyamatot. Milyen szolgáltatásokat kínál számodra a Swiss Heli? Legyen egy saját online utazási irodád, ahol akár 70%-os kedvezménnyel szervezheted meg a saját, illetve barátaid, ismerőseid, üzlettársaid útját. Legyen lehetőséged a Holiday Voucher utazásokra, ami egy jelképes díj ellenében tudsz utazni a világ bármely pontjára. Ezen kívül repülőjegy foglalásra is lehetőséget ad az oldal, transfert, az autóbérlést, a villabérlést, hajóbérlést, tehát ezek mind-mind folyamatban vannak. Kinek ajánlja a Swiss Heli ezt a szolgáltatását? Azoknak, akik szeretnek egyedi előnyökhöz jutni, magyarán VIP tagként szeretnek mindenhol részesülni, hiszen ugyanazt a minőséget kapod, mint máshol, az 5 csillagos szálloda, az itt is 5 csillagos szálloda, csak jóval kedvezőbb áron. És azt gondolom, hogy kimenne dupláron bárhová, hogyha másra is elköltheti azt a pénzt. Azok, akik saját igényeknek megfelelően akarják megszervezni a pihenéseket, tehát nem akarnak függeni senkitől, nem akarnak várni ajánlatokra, nem akarnak várni mondjuk egy út lefoglalásával, hanem amikor te úgy döntesz, hogy lefoglalod az utat, akkor lehetőséged van rá azonnal. Nagyon fontos, hogy a lehetőségeket nem csak te veheted igénybe, hanem rajtad kívül 11 fő, és nem utolsó szempont, van lehetőséged jövedelmet szerezni. Ennek a prezentációnak nem az a célja, hogy a jövedelemszerzési lehetőségről beszéljek, ezért azt következő anyagokban meg tudod nézni, hogy érdekel. Jó, az első szolgáltatás, ami rendelkezésedre áll a Swiss Heliben, az az, hogy akár 70, de még ennél nagyobb százalékos kedvezményben is tudsz részesülni hotelszoba foglalásoknál, illetve itt 1-től 5 csillagig bármilyen minőségű szobát tudsz foglalni, mindenki megtalálja a saját igényének megfelelőt. Jelenleg 196 000 szálloda van a rendszerben, a világ 190 országában, 14 000 helyszínen. A cég folyamatosan keresi meg azokat a szállodákat, amelyek magánkézben vannak, és csatlakoztatják őket a rendszerhez, így egyre szélesebb körben fogsz találni akár hazai wellness szállodákat vagy apartmanokat is, ahova el fogsz tudni menni a Swiss Heli kedvezményével. Ami folyamatosan garantálja a diszkontárakat, az nem más, mint egy audit, amit minden héten elvégeznek, és ott minimum 80%-ban kell olcsóbb szobaajánlatokat találni a Swiss Heliben, mint bármilyen más online portálon. Következő szolgáltatás a sí ajánlatok. Francia, osztrák, illetve olasz síterepek lesznek bevonva ebbe a szolgáltatásba. Számos helyen fogsz tudni komplett síutakat foglalni kedvezményes áron. Következő az a repülőjegy foglalás. Jelenleg 580 légitársasággal van szerződés a Swiss Helinek, amiben 2 fapados társaság is már benne van. Talán a leglényegesebb a kedvezmények után, hogy 1+11 fő, tehát összesen 12 fő részére szólnak ezek a kedvezmények. Barátokat, családtagokat, üzlettársakat el tudsz vinni magaddal. Hogyha egy nagyobb csoport megy el az utazásra, akkor akár egyetlen úttal is a tagság árát bőven megspóroltad. Meg tudod nézni az árakat, az összes olyan szolgáltatás, ami a Swiss Heliben elérhető, az számodra megtekinthető ingyenes regisztrációval, és ezután tudsz dönteni arról, hogyha igénybe szeretnéd venni ezeket, tagságot váltasz. Szintén lényeges, hogy a tagság érvényessége alatt korlátlan számban veheted igénybe ezeket a szolgáltatásokat,
szolgáltatásokat, tehát akár az év minden napján, hogyha éves tagságot váltasz, aludhatsz szállodában. Ugye ez óriási előny azokhoz az üdülési jogos cégekhez képest, akik elsőre is egy elég pofátlanul nagy összeget szoktak elkérni, és ezzel szemben kijelölt időpontokba, illetve kijelölt helyekre tudsz menni, éves díja van, folyamatos fenntartási költséget, cseredíj, stb. Tagsági díj befizetése után egyéb más díj nincs, csak és kizárólag az utazásokért, illetve a szolgáltatásokért fogsz fizetni. Azonnal otthonról végezhető kényelmes foglalás weboldalon keresztül, itt tényleg a hét minden napján 24 órában te döntöd el, hogy mikor nézed meg. Amit a rendszer felkínál, mint lehetőség, az foglalható, egyéb esetben nem jelenik meg. Bevezetés alatt vannak a hajóútfoglalások, az autó, transfer és villabérlés, illetve ezen kívül is van számos olyan szolgáltatás, ami a cégnek a terveiben benne van, és mindaz szolgálja, hogy egyetlen helyről megkapjál minél több olyan szolgáltatást, ami az utazásodhoz szükséges. Kedvezmények igénybevételéhez szükséges egy utazási kártya, ezt úgy képzeld el, mint egy plastik bankkártyát, erre fogod feltölteni az utazási egyenlegedet. Ez egy plusz biztonságot is ad számodra, hiszen nem kell állandóan újabb és újabb helyekre megadni a bankkártyádat, hanem mindig egy helyre tudod befizetni a pénzt, és minden egyes befizetésről külön számlát kérhetsz. Az utazási kártya az magánszemélyek részére szól, ahogy korábban említettem, cégre el tudod számolni mind a tagsági díjat, mind pedig az utakat. Pár példa arra, hogy milyen kedvezményekkel tudsz utazni, ezek csak kiragadott példák, nyugodtan menj fel a weboldalra ingyen regisztrációval, ha még nem tetted volna meg, ellenőrizd le, nézd meg saját szemeddel, hogy milyen lehetőségeket, illetve milyen árakat kínál a Swissail. Második szolgáltatás az nem más, mint az utazási csekk, Hailey Holidays vouchernak hívják, vagy $100 vouchernek. Tagságtól függően 1, 3 vagy 7 darab jár, ami azt jelenti, hogy az éves tagsághoz 1, 4 éves tagsághoz 3, a örökéletes tagsághoz pedig 7 darab ilyen vouchert kapsz. Mindegyike átruházható, egy kizárólagosság van, hogy minimum ingyenes regisztráltak kell lenni annak, aki ezt a vouchert megkapja tőled, akár ajándékba, akár más egyéb célból. A vouchereknél korlátozás ugye 2 fő részére szól, bár családosoknál ez sem igaz, mert a gyerekeket nyugodtan el lehet vinni, tehát 2 felnőtt plusz 2 gyerek nyugodtan el tud menni ezzel a voucherral. 3, 5 vagy 7 éjszakára, közepestre a luxus kategóriáig, akár all-inclusive ellátással is. Ez egyszer felhasználható, viszont nincsen korlátozva az ideje, tehát 1 éves tagságnál is később is elmehetsz, tehát akár 2-3 év múlva. Mindez jelképes díj ellenében, tehát azért hívjuk $100 vouchernek, mert egy ilyen voucherre $100 kell befizetni, és akkor lehet foglalni az utakat. Az éves tagsághoz egy darab ilyen vouchert adnak, aminek körülbelül a listára $500-700, hogyha más utazási irodában foglalod. Bárhová mehetsz a világon, felhasználási idő pedig korlátlan. 4 éves tagságnál 3 ilyen vouchert kapsz, az örökéletes tagságnál pedig 7 ilyen vouchert kapsz. A voucherek felhasználása tekintetében 100-asával tudod elhasználni ezeket, tehát mehetsz $100 útra, 200, 300, 400, 500, 600 vagy $700 útra is, vagy ezek kombinációjában, attól függ, hogy hány ilyen vouchered van. Pár voucheres ajánlat, itt ugye 220 forint volt még a dollár, de látszik, hogy elég durva ajánlatokról van szó, tehát tényleg nem a levegőbe beszélünk, amikor azt mondjuk, hogy elképes foglalási díj fejében tudsz elmenni, akár családdal is. Következő a repülőgép foglalás, itt is egy pár ár összehasonlításképpen, ezeket is szintén ellenőrizni tudod. A Wizz Air meg a Ryanair van egyébként benne a rendszerben, mint fapadosok. Még egy kiemelkedően fontos dolog a Swissail-nél, amit más foglalási oldalaknál nem találtunk, illetve nagyon sok összehasonlítást végeztünk, amikor ellenőriztük az árakat mi is. Mi mindent kipróbálunk, tehát soha nem ajánlunk olyat ki az ügyfeleknek, amit mi magunk nem próbáltunk ki. És ami rettenetesen fontos, hogy a Swissail-nél nincsenek egyéb költségek, tehát minden, ami felmerülő költség, az benne van abban az árban, amit látsz. Nincs az, hogy itt befizetsz valamit, odamész és meglepetésként fog érni, hogy ott még egy kicsit rá kell fizetni. Oké, mit tartalmaz a Swissail tagsága? Tartalmazza az utazási vouchereket, 1-3-7 darab tagsági díjjal leutazhatóak, tartalmazza folyamatos kedvezményeket saját, illetve a barátaid, családtagjaid, üzlettársaid utazására, akár 70%-ig, plusz 11 fő rajtad kívül. Ezen kívül ugye az utazási irodádat, ami online, a webirodát, ami az utazásokon kívül számos egyéb funkciót tartalmaz, utazási kártyát, ami ugye az utazásokhoz szükséges, illetve ahova fogod feltölteni az egyenlegedet,
KND Swisshelli képzési rendszer. Ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, hiszen akkor tudsz valamiből a legtöbbet kihozni saját magadnak, hogyha tényleg ismered minden csinyát, bínyát egy-egy rendszernek, és a KND az pont erre jött létre, hogy egy oktatási rendszert adjon, illetve egy segítséget adjon mindenkinek, aki felhasználóként jön be a rendszerbe, természetesen azoknak is, akik üzletet szeretnének építeni, de itt minden olyan infót meg fogsz kapni, amire mi rájöttünk, amit tapasztaltunk. Ezen kívül kiemelkedő jövedelmeket is el lehet érni a rendszeren belül, de ahhoz külön prezentáció van. Itt most csak tényleg az utazásokról szerettem volna neked beszélni. És végül a tagsági lehetőségek, amivel csatlakozhatsz úgy a rendszerhez, miután ingyenesen meggyőződtél róla, hogy ez téged érdekel, és szeretnél belevágni, hiszen utazol, akkor milyen lehetőségek vannak számodra, hogy élni is tudj ezekkel a lehetőségekkel. Van 1 éves, 4 éves, örökéletes, és van üzleti csomag. Minden csomagnál kapsz utazási kártyát, webirodát, a Matrix pozíciók az szintén az üzletnek a részei, tehát azt most itt nem bolygatnám, illetve a voucherek, ami 1-3-7-3 darab. A tagságdíj, ami a leglényegesebb, illetve mindenki ezt szokta elsőnek kérdezni, oké, de ez mennyibe kerül számomra. Az 1 éves tagság az $459, ami áfával együtt értendő. Ehhez még az 5%-os bankkártya költséget számolt hozzá, az pontosan $482. Ennyibe kerül az éves tagság, a 4 éves az ennek a 3-szoros, az örökéletes ennek a 7-szerese, az üzleti csomag ugye meg $2500, amihez hozzájön a plusz 5%-os foglalási díj a kártyádra. Ezzel be van fizetve minden. Ebben a videóban ennyit szerettem volna bemutatni neked, remélem tudtam segíteni abban, hogy lásd, hogy miről is szól a Swisshelli. Nagyon szépen köszönöm a figyelmedet, további szép napot kívánok neked!